Jó estét kívánok! Önök a Közösen Televíziók Határok Nélkül című műsort látják. Az adás a magyar-szlovák-román-ukrán határon átnyúló együttműködési program keretében zajlik, és az Európai Unió támogatásával készült. Ma az Oda kell figyelni műsorcsere 16. részét vetítjük a Magyar Zemplén TV, az Ukrán Tisza 1 TV és a Szlovák Első Kapcsolatfelvételi Központ non-profit szervezet együttműködésében. Ukrajnából két összeállítást láthatnak. Az egyik egy kamionos nem könnyű életébe enged betekintést, a másik film No Comment forradalom címmel 2013. novemberétől februárjáig tartott tömegtüntetések összefoglalója. Szlovákiából a szokásos rövid tudósításokat láthatják, az első a népművészetről, a második egy terebesi festményátadásról, a harmadik a Szinnai Pedagógus Napról, a negyedik a Zemplini Bevásárlóközpontról, az ötödik pedig egy zenei összeállításról szól. A Zemplén Televízió a Szlovák Területi Nemzetiségi Önkormányzat Sátoraljaújhelyi Közgyűléséről készített összefoglalót. Ezt láthatják először, majd a Sátoraljaújhelyi Szlovák Tannyelvű Általános Iskola jótékonysági báját láthatják. Kedves nézők, az ukrajnai Tisza 1 Televízió a Mesterségem címere sorozatból most a kamionosokat ajánlja figyelmükbe. Ezúttal a kamionsofőrök életéről készítettek rövid filmet. A riporter hölgynek nem csak a gépjármű fülkéjébe, hanem a kamionos otthonába is sikerült bepillantania. Sőt, egy rövid szakaszon még vezethette is a monstrumot. Недаремно цих величезних залізних велетнів називають кораблями сухопутних шляхів. І люди, які ними керують, не просто водії. Їх називають у народі дальнобійниками. І ми зараз спробуємо з'ясувати, чому саме так. Людей, які їздять на таких великих машинах, їх називають дальнобійниками. Як ви думаєте, від чого пішла ця назва? Чому вас так називають? Тому що в дальні рейси їздимо. А як далеко ви їздите взагалі? Куди ви їздите? В які країни? О, дуже багаті. Узбекистан, Казахстан, Росія. Ого! А скільки ж ви кілометрів щомісяця намотуєте? Ви ведете якийсь облік? Ну, звісно, кожен водій веде облік. Ну, місяць виходить біля 10 тисяч. Ну, а слово «далеко їхати», мабуть, «далеко біти». Дальнобойна артилерія, вона ж далеко стріляє. Ну, так. Отак дальнобойщики далеко їздять. Логічно. А ви откуда їдете? З Брянська. А куди? В Италию. А дома сколько бываете в общей сложности? Например, в месяц сколько дней дома бываете? Ой, если так из учета за год брать, да, то, наверное, ну, дней 30 я дома ночую. 30 дней за целый год? Да. Ого, а можно нескромный вопрос? Семья есть? Есть, конечно. И что они? И дети на меня похожи, да. И не только не говорите, что они собираются тоже быть дальнобойщиками. У меня сын дальнобойщик. Правда, это семейная ваша? Да, 23 года. Боже, ну надеюсь, хоть жена нормальная. Жена не дальнобойщица, точно. Спасибо большое. Домашняя. Спасибо. Счастливого пути. Спасибо, вам тоже. У Європі молодь залюбки мандрує автостопом. І, як показує досвід, чомусь зупиняються здебільшого дальнобійники, а не власники дорогих авто. Зараз ви пересвідчитеся в цьому самі, ми зробимо один невеличкий експеримент. Щось мої спроби не дуже вдалі. Можливо, просто я вже вийшла із студентського віку. Hey, hello, друже. Ось, ось все. Оце, по-моєму, вже моя здобич. Ну ж, прошу тебе, ну стань, будь ласка. Будь ласочка, забери мене. Добрий день, можна з вами? Можна. А куди їдете? Але, власне, яка різниця, куди ви їдете? Головне, що ви мене підібрали. Ого! Ви знаєте, я колись в Африці каталася на верблюді, і на нього було легше якось залізти, ніж у цю кабіну. Нічого собі! Так тут у вас як цілий будинок.
Ой, скажіть, будь ласка, як вас звати? Мене Леонід звати. Боже мій, у вас така гарна професія. Ви знаєте, коли я була маленькою, я завжди шкодувала, що я не народилася не хлопцем, а дівчиною. Тому що я думала, якщо б я народилася хлопцем, я б обов'язково була дальнобійником. А ви ніколи не підраховували, скільки кілометрів ви намотуєте отак? За тиждень, за місяць? Так, буває по-різному. За місяць до 10 тисяч можна наїздити, 8-10, отак. Часто вдома не буваємо, бо то таке, бо робота є робота, але то буває, що заїдемо, день-два побудемо і виїжджаємо далі. Як ви відпочиваєте взагалі в дорозі? Які правила їзди на каміоні? Це ж тахограф пише, роботу пише. Коли віддихає людина, коли їдеш, то все записується. А куди вам більше подобається їздити? Тут десь, по Україні, в Росію чи за кордоном? Де вам найкомфортніше, де ви себе почуваєте? За кордоном, зрозуміло, що краще їздити, кращі дороги, кращі умови відпочинку, є стоянки, паркінги. Зараз я спробую уявити собі, як це жити в такій великій машині. Тільки щось мені трошки тут занизько. Ну, власне кажучи, що ще людині потрібно для повного щастя? Велика подушка, подушка домашня, і пахне домом, а не машиною. Я тут простирадло, я тут зручна постілька. Ой, а можна трошки полежати? Боже, як добре! Так це заколихує. А тут я бачу, у вас є, це питєва водичка, так? А це що в каністрі? Теж водичка. А якщо вам треба, наприклад, їжу якусь підігріти, у вас є тут якась комфорка або ну, якийсь посуд ви зберігаєте? Як це відбувається? Є газовий балончик, є, можна собі чаю підігріти, каву зварити. Є ящик у прицепі, відкривається і там собі можна приготувати дещо таке. А свята вам доводилося відмічати? Не траплялося так часом, що якесь свято чи Новий рік, чи Різдво, а ви опинилися в машині, бо не встигли доїхати додому? Бувало таке, що Новий рік зустрічав у дорозі, в Росії було таке, що зустрічав. Цей час стараємось не їхати вже десь на стоянку, стараємось заїхати, та й, щоб, як то кажуть, відсвяткувати таку подію, як так сталося. Вже так привик, що деколи їду до парі. По рації розмовляємо, та я вже так привикла, що один їдеш в кабіні, а здається, що не один. А чим відрізняється от водити звичайну машину, так, легкову, і водити каміон? Тримати і навики, тому що легковою машиною їхати, а що такою великою, то трошки. Так я можу спробувати чи ні? Ви мені покажете, як це все функціонує? Можна. Ну все, міняємося місцями. Ой, Роберт, головне, щоб я не пошкодувала. Про своє прохання. Чим це може закінчитися? Це знає тільки сам пан Бог. Ну, показуйте. Включаємо зажигання. А тут є коробка передач, ще що? Де тут що? Може, тут комп'ютер взагалі водить машину. Можу заводити? Все, можете заводити. Ну, з Богом. Роберт, вона завелася! Може, вона ще й поїде? Як я буду себе добре вести? Яке чарівне слово казати до неї? Кажіть, будь ласка. Ще треба накачати повітря, тому що... А де качати повітря? Вона качає, пускай працює машинка трошки. Ага, отак, да? Отак? Так одного разу мені довірили мікроавтобус, знаєте. Ми їхали з якоїсь вечірки у товаристві, значить мене уповноважили доїхати від Ужгорода до Мукачева. І я вперше, я ніколи до цього не їздила на такій великій машині. Я думала, що це найбільша машина у світі, але тепер я бачу, що мікроавтобус порівняно з каміоном, це просто якесь іграшкове лего таке. А там пише щось, те о, немедленно. Це що означає? Це треба заганяти на станцію обслуговування. Так давайте заженемо на станцію обслуговування, заодно ми подивимося, як обслуговується машина. Так, погасло, можемо їхати. Роберт, я, здається, їду, я керую величезною машиною. Боже, мені це і не сни. Ні, власне, мені це колись снилося в дитинстві, я вже про це згадувала. Боже, яке це відчуття класне. Ти вище всіх, ти просто цар над усіми машинами.
Ні, ну це справді, це дуже круто. Це надкруто, коли ти розумієш, що така величезна машинерія, купа заліза, так? Скільки тонн має машина, скільки важить така машина? А от зараз з грузом 37 тонн важить. Роберт, я щойно, я керувала, мене послухалося, 37 тонн заліза. Ти уявляєш, що це таке? Єс! Папа, дякую! Ну що ж, Льоня нас запевнив, що машина в нього все-таки справна і на СТО йому ніколи йти, його чекає далека дорога. Тож на станцію технічного обслуговування ми вирішили завітати самі без його допомоги. Подивимося, що тут робиться. Добрий день! Михайлович, от щойно я сиділа у величезному каміоні. Леонід нам розповів про те, яка це нелегка професія і що спіткає їх в дорозі, і що трапляються випадки, коли машина несправна і так далі. Машини ламаються в основному сходовими, до нас звертаються. На Україні, к сожалению, що дороги в дуже поганому стані. Словом, в Україні, як в Росії, да, є така знаменита стара фраза «Дорог нет одні направлені». Це правильно сказано. Мені цікаво, що відбувається, коли, наприклад, дальнобійщик став на дорозі, от серед битого поля, як то кажуть. Він викликає, у нас існує ця система обслуговування якась, ну, як за кордоном, він має куди подзвонити і сказати, люди, ситуація СОС, забирайте мене звідси, бо далі машина не їде. Шофера обращаються в регіонах, наприклад, саме ближні автосервіси, котрі допомагають, зв'язуємося по телефону і стараємося і по дорозі хтось поламався, виїжджати і на місці зупиняти неполадки. Ви не залишаєте їх на прискорячі, коли однозначно. Він дальнобійник залишиться серед дороги, то він не кидає своє авто і йде пішки там. Ні, однозначно. Скажіть, а якісь казусні випадки у вас були колись такі, що от, ну, машина не могла сама доїхати? Це, якщо легкову машину можна на прицепі, там, на жорсткі сцепки, да, там привезти за собою, то каміон же неможливо привезти за собою. Ну, бували такі випадки, наприклад, на переході на Тісі машина поламалася, наші хлопці виїжджали туди, устраняли неполадки, щоб машину відремонтували на стільки, щоб вона доїхала до нас, а тут ми вже до кінця ремонту. Ось так це відбувається. Цілком поліковані машини вирушають звідси у далеку дорогу. Дуже шкода, що мені сьогодні не довелося мандрувати разом з Леонідом. Але я знаю напевне, в наступному житті, коли я народжуся хлопчиком, я обов'язково стану дальнобійником. No Comment forradalom címmel rövid összeállítást láthatnak most Ukrajnából, ahol 2013. novemberétől februárjáig tartottak a tömegtüntetések. Ezek súlyos tragédiába torkollottak, mint ahogyan erről folyamatosan hallottuk is a híreket. Most már béke van, a helyzet azonban még mindig feszült keleti szomszédunknál. Ungvári kollégáink a kárpátaljai eseményekről készítettek egy rövid összefoglalót. Thank you.
Ukrajna Európába tartozik. Mindenkit hónapunkváron várunk. Szlovákiai tudósításokkal folytatjuk a műsort. Az első Visszatérések címmel egy kiállítást mutat be a Szinnai térség népi művészetéről és kultúrájáról. A második a Terepesi Zempléni Közművelődési Intézet és Múzeum szervezésében lezajlott Siratóasszonyok a keresztfánál című Munkácsi mű másának átadásáról szól. A harmadik a Szinnai Pedagógus napról, a negyedik a Zemplén Bevásárlóközpont 6. születésnapján készült, és végül egy új zenei albumra hívjuk fel a figyelmet a The Now együttes bemutatásában. Vo výstavných priestoroch Snínskeho kaštieľa ožili staré tradície. Výstava, ktorú si môžete pozrieť do konca apríla, nesie názov Návraty. Jej slavnostné otvorenie spríjemnili svojimi vystúpeniami žiačka základnej umeleckej školy a členovia ľudovej skupiny Kyčera. Prítomných privítal riaditeľ Mestského kultúrneho a osvetového strediska Daniel Andráško. Návštevníkom sa prihovorila kurátorka výstavy. V poslednej dobe akoby sme si uvedomovali, že čo si strácame. Že strácame tú čistotu, tú človečinu, tú takú, ten dar od Boha, ktorý človek má, ten vnútorný talent. A ľudia akoby si viacej všímali to ľudové umenie, incitné umenie. Ja som veľmi rád, že to Snie žije nielen novodobou kultúrou, rockfestami a výstavami teda súčasných výtvarníkov, ale teda, že prežívajú, chvála Bohu teda, aj
aj tie tradície staršie. Som veľmi rád teda, že sú aj medzi seniormi ľudia takí, čo sa vo voľnom čase teda venujú takýmto užitočným veciam a že teda to naplnilo priestory tohoto kaštiera tým, čo v Snine bolo celé predchádzajúce 10 ročia, možno že aj staročia. Výstava predstavuje diela piatich autorov. Niekdajší rušňovodič pán Gavulas Čabín sa rezbarčeniu začal venovať až v dôchodkovom veku. Jeho práce sú dnes známe doma i v zahraničí. Život bez dreva si už predstaviť nevie. Ja teraz už nemôžem bez toho už žiť. Ja musím každý večer alebo každý deň ja nájdem kus dreva a furt čo vidím a už režem. Potom sme si zvolili veľmi významného incitného umelca Michala Sirika, ktorý síce už nie je medzi nami, ale myslím, že zanechal takú veľkú pečať, pretože vytvoril kolekciu krásnych diel, ktoré sú aj z toho etnografického hľadiska pre tento región veľmi dôležité. Dvojicu umelcov doplňajú tri ženy. Sme oslovili tri krasličiarky, ktoré už majú za sebou nejaké tie vyznamenania, nejaké ocenenia, ktoré už programovo maľujú tie kraslice, niektoré sa aj s tým živia. Takže sme oslovili pani Zuzanu Kapráľovú, Emíliu Šelepcovú a Jarmilu Latovú, ktoré sa nám vlastne tými svojimi kolekciami tu na odprezentovali. Zdobené vajíčka a ďalšie veľkonočné suveníry zozbierané členkami Snínskej únie žien tvoria ďalšiu časť expozície. Výstava návraty, pôsobivá, nápaditá a citlivo dotvorená prináša návštevníkovi umelecký zážitok, radosť i inšpiráciu. Joj, veľmi pekne sa nám páči a všetko sa nám tu páči. Je to umenie, áno. Keby sme to vedeli, my už sme starí a nevieme, čo robiť. Obdivujem, áno, že tak vedia pekne urobiť. To musí mať človek trpezlivosť, aby to také pekne urobil. Tie ženy majú zlaté ruky, to je niečo úžasné. Súčasťou podujatia sú tiež pripravované tvorivé dielne pod názvom Kraslica má krásne líca. Začneme s kraslicou, kde budeme, naučíme ich, čo to vlastne je, aký je symbol tej kraslice, prečo do košíka sa dáva, prečo je taká vzácna, prečo prežila toľko stáročí. A potom nech si vyskúšajú to maľovanie kraslic, nech sa dozvedia niečo o symbolike ornamentov, ktoré naše detkovia a babky robili. A možno budú vymysliať súčasné ornamenty. Všetkých, ktorí sa chcú dozvedieť viac o krasliciach, ich histórii, od Egypta až po súčasnosť, pozývajú organizátori výstavy na prednášku do Kaštieľa 11. apríla. Zo Sniny Iveta Buraľová. V Trebišovskom parku sa uskutočnila významná udalosť. V historických priestoroch mauzolea grofa Andrášiho bola slávnostne odhalená a požehnaná replika obrazu Plačky pod krížom. Slávnosť začala svetou omšou v rímskokatolickom chráme návštevy Panny Márie v Trebišove za ekumenickej účasti cirkevných predstavených, ako aj domácich a zahraničných hostí z Maďarska. Po jej ukončení si prítomní pozreli prezentáciu o živote a umeleckej tvorbe autora monumentálneho diela Mihája Munkácsiho. Munkácsi Mihály najväčší maďarský maliar sa stal. On žil potom neskôršie v Paríži. Bol veľkým kamarátom Juliusom Andrášim. Julius Andráši bol ako ministerský predseda Uhorského kráľovstva. Potom neskôršie sa stal ako ministrom zahraničných vecí Uhorska, čiže Rakúsko-Uhorskej monarchii. A tedy sa skamarátil veľmi s Munkácsim. Boli veľkí kamaráti. Trebišovčania sa v spoločnom sprievode odobrali do mestského parku k mauzóleu grófa Juliusa Andrášiho, kde bola replika obrazu slávnostne odhalená a požehnaná rímskokatolickým dekanom doktorom Jozefom Gnipom. Obraz dala namaľovať vdova po grófovi Katalin Kendéfiova na znak bolesti zo straty svojho manžela. Slávny maďarský maliar dielo dokončil v roku 1895. Obraz bol umiestnený v mauzóleu, no rodina Andrášiovcov ho po prvej svetovej vojne dala z mesta vyviesť. Do Maďarskej národnej galérii ako potomkovia Andrášiho, Juliusa Andrášiho, odovzdali len v roku 1995. To znamená, že 100 rokov potom, ako namaloval múza. Sme radi, že 26. marca roku 2014 sa síce vo svojej fotokópii, ale predsa obraz Plačky pod krížom vrátil tam na miesto, pre ktoré bol namaľovaný originál tohto obrazu, alebo vytvorený originál tohto obrazu na počesť práve smrti grofa Juliusa Andrášiho. A podarilo sa nám to hlavne vďaka tomu, že v tomto roku si pripomína partnerské múzeum, Múzeum Mihaja Munkácsiho v Bekešskej Čabe, 170. výročie narodenia maliara.
a pri tejto príležitosti je v múzeu vystavený aj originál obrazu. Táto významná kultúrno-spoločenská udalosť je výsledkom dobrej vzájomnej spolupráce Múzea a Kultúrneho centra Južného Zemplína v Trebišove s múzeom Mihaja Munkáčiho v Bekešskej Čabe. Pri navrátení obrazu vo fotokópii späť do Trebišovského mauzolea je historickým okamihom pre mesto ako i celý Košický kraj. Dielo ukrižovaného Krista visí na severnej strane mauzolea vďaka finančnej podpore maďarského podnikateľa Lásla Véga. Tezi som cítil, že takéto veľkolepé veci, že čo je našou historickou minulosťou, to musíme my sponzorovať, musíme byť pyšní na to a musíme odovzdať s generáciám, druhým generáciám, nasledujúcim generáciám, aby aj oni sa takto pozerali na svoju slávnu minulosť. To je pre mňa podstou, že môžem tu byť a som veľmi hrdý, že som vašim hosťom. Z Trebišovského mauzolea Martina Kužmová. Oslavy Dňa učiteľov v Snine majú dlhoročnú tradíciu. Pozvanie do Kaštieľa prijalo viac ako 100 hostí. Poprvýkrát si tento sviatok učitelia v Snine pripomenuli v honosných priestoroch historického kaštieľa. Po úvodných veršoch sa prihovoril primátor mesta. Myslím si, že učiteľom sa nikdy nedá úplne poďakovať, pretože vieme to mnohí po rokoch o tých svojich. Títo, čo sú teraz, si to poďakovanie zaslúžia určite dvojnásobne, pretože tá učiteľská robota je veľmi ťažká. Si myslím, že čím ďalej, tým viac náročnejšia. Učiteľská profesia je poslaním. Tých, ktorí sa rozhodli ju vykonávať, si váži i obdivuje. Mnohokrát treba očakávať, že žiak príde nepripravený, čo je celkom možno, že prirodzené, ale že príde aj drzí, pretože toto prirodzené by nemalo byť. Dôležitú úlohu tu zohrávajú rodičia. Sa mnohokrát podrýva autorita, pretože ak počúvam toto, že príde sa častokrát neoprávnene sťažovať rodič na učiteľa, myslím si, že častejšie by to malo byť naopak. Tak určite byť učiteľom v dnešnej dobe je veľmi náročné. Jednak z hľadiska toho, že dnes žiaci vedia svoje práva, ale nemôžem povedať, že všetci, ale väčšina z nich nevie svoje povinnosti. Demokracia nie je len o tom, že využijem všetko to, čo môžem využiť, ale že mi to prináša určitý pocit zodpovednosti. Nikdy som sa nepredstavovala, že bude taká námahavá na prípravu a na sebavzdelávanie. Tak čo sa týka učiteľstva, zistila som, že musím tomu dieťaťu porozumieť a dať zo seba všetko, čo vlastne potrebujem dať tomu dieťaťu. Poďakovaním za ich doterajšiu činnosť boli aj ďakovné listy udelené pri príležitosti tohto sviatku učiteľom materských, základných i stredných škôl, učiteľke základnej umeleckej školy, majstrovi odborného učilišťa internátneho i pracovníkom miestnych centier voľného času. Je to vlastne povzbudenie pre nás všetkých, že ešte ľudia si vážia veľké hodnoty. Vážia si drinu učiteľa, vážia si drinu vychovávateľa. A je to veľmi pekné, že človek niekedy potrebuje aj tú spätnú väzbu, aby mohol znovu naštartovať. Je to pre mňa neskutočná motivácia robiť svoju prácu ešte s väčšou láskou a ešte lepšie. Pri tých dennodenných povinnostiach myslím si, že nie len to finančné ocenenie, ktoré človek dostane v tej výplate, ale aj nejaké to morálne nabudí toho človeka alebo motivuje a zistí, že proste tá jeho práca má zmysel, že proste robí to dobre. Deň učiteľov si 28. marca pripomínajú po celom svete. Na Slovensku sa oslavuje v deň narodenia Jána Amosa Komenského. Táto práca si vyžaduje poriadnu dávku znalosti, trpezlivosti či empatie, ale rozhodne prináša aj radosť a dobrý pocit. Asi to, že môžem tým žiakom odovzdať nielen tie také odborné veci, ale aj skúsenosti. Myslím si, že tí žiaci to aj prijímajú, že asi aj chcú, že by ten učiteľ bol nielen vyslovene takým autoritatívnym učiteľom, ale aby bol aj ich priateľom. Posúva ma to, že vidím na tých deťoch, čo som im dala. Ja sa ich stále pýtam, deti, čo vám hovorí vaše srdce? A oni vždy tie najkrajšie ľudské hodnoty povedia. Láska k Bohu, láska k ľuďom, láska k rodine. A ja vlastne sa učím od nich, čo je podstatné v živote. Keď dievča sa vracia zo školy a keď ma stretáva, ma objíme a kričí na mňa, pani učiteľka, jak sa teším, že som sa s vami stretla. To je najkrajšie v tomto povolaní.
učiteľ, odkrytý celý bielý. Náš učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu a chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. Zo Sniny Iveta Buraľová. Obchodné centrum Michalovciak oslávilo už svoje 6. narodeniny. Pri tejto príležitosti už tradične pripravilo pre svojich zákazníkov bohatý program. Obchodné centrum Zemplín je na svete už 6 rokov. Každoročne svoje narodeniny oslavuje bohatým programom. Organizátori pripravili pre svojich zákazníkov súťaže, divadlo, rozprávkové postavičky. O program sa postarali aj brušné tanečnice či kúzelník. V hlavnom programe vystúpili známi herci zo seriálu Búrlivé víno. V seriáli vystupujú ako pár, no kamarátmi sú aj v súkromí. Tým, že my sa poznáme už vlastne z divadla, tak tam nebol nejaký problém nejakého, že ahoj, ja som ten a ten, ty si tá a tá. Čiže v tomto som nebol nejak akože vystresovaný, alebo že ako mi padne tá kolegyňa, čiže som ju poznal z divadla, hrávali sme spolu. A ja som rád, keď môžem hrať akože s dobrými hercami a herečkami. Jurka, ja poznám dlho. Hrali sme vo veľa aj rozprávkach, aj vo vážnych veciach v divadle. To znamená, že on odišiel z divadla a potom o nejaký čas ja som nastúpila do Brúlivého vína a začali sme hrať spolu pár. A myslím, že sa dokážeme zladiť a akceptujeme sa. A v súkromí my sa moc nejako nestretávame, ani není času, ani kedy, ale Jurka mám rada. Super. A poznáš aj hercov, ktorí tu dnes vystupovali? Juraj Loj a Christina Turianova. Dobre bolo. A čo sa ti tak najviac páčilo? Neviem. Asi tie brušné tance. Tešil som sa na kúzelníka, lenže prišli sme neskoro, bohužiaľ. Kto ti nakreslil takéto na tvár? Jedna teta. A vieš nám povedať aj čo, to máš na tvári? Batmana. No, bolo to dosť náročných 6 rokov, nakoľko sme začali v roku 2008, čo bol prvý rok krízy, taká prvá väčšia kríza od 30 rokov minulého storočia, ale spoločnými silami, so spolumajiteľmi, s našimi koncesionármi, ako aj s celým tímom zamestnaným v obchodnom centre Zemplín. Sa nám to podarilo celkom slušne, si myslím, zvládnuť. A dobrý chýr o tomto obchodnom centre ide až do Bratislavy v dnešnej dobe. Ľudia si to centrum obľúbili, o čom svedčí ich návštevnosť počas nie len narodenín, ale aj všetkých akcií. A je to dobrý pocit, veľmi dobrý, keď po namáhavej príprave, keď potom po tej akcii tak prídu a poklepú po pleci, že bolo to pekné, tešili sme sa, naše deti sa vyhrali, stretli sme sa konečne s niekým zaujímavým, s niekým slávnym. Sme rádi, že je toto centrum, dobre sme nakúpili a vlastne dobre sme si oddychli, vypili sme dobrú kávu a viacej si ani potom nič človek nemôže želať. Tak aby sa mu darilo aj naďalej a malo toľko ľudí ako dnes aspoň, najmenej aspoň toľko ľudí ako dnes. Tak aby čím dlhšie vydržali, lebo ako je tu dosť aj obchodov, aj čo ja viem, fast foody a tieto veci. Je to celkom dobré. No, aby sa mu darilo, aby mal návštevnosť tak ako doteraz. Že by tak pokračovalo ďalej a všetko dobre. Obchodnému centru by som zaprial no, všetko dobré, veľa spokojných návštevníkov, lebo bez toho to nejde. Keď je návštevník spokojný, myslím, že sú potom spokojní všetci ľudia. K narodeninám obchodného centra už tradične patrila aj narodeninová torta a ohňostroj. Pre televíziu Zemplín, Anna Činčárová. We'll be right back.
Denau je snínská roková kapela. Po 6 rokoch fungovania nahrala svoje debutové CDčko. Pokrstila ho v snínskom Space Clube v poslednú marcovú sobotu krátko pred polnocou. Mladých talentovaných rockérov a ich fanúšikov prišiel pozdraviť aj primátor mesta. Dobrý večer, pekne vás pozdravujem. Myslím si, že je to také úžasné, pretože celé Slovensko v túto chvíľu je pri televízoroch, ohryza si nechty a očakávajú sa volebné výsledky a my si tu žijeme úplne pohodovým životom, tak to je úplne super. Keďže som sa nemohol prepchať za krstného otca, tak by som sa rád prihlásil aspoň za krstného deda, aby som chcel tak sľúbiť, už som urobil taký jeden krok. Rozprával som so zakladateľmi, majiteľmi jedného rokového rádia v Bratislave. Pri najvyššej ceste im ponúknem to CDčko, tak možno, že mnohí, čo ste v Bratislave, tak to budete v tom rádiu asi počuť. Verím tomu, že sa to tak podarí. Ďakujem pekne. Kapela je prvou v meste, ktorá nahrala vlastné CDčko a videoklip k skladbe Nikdy nie si sám. Chlapci si tak plnia svoje detské sny. Dáva mi všetko. Proste bez hudby by som nedokázal žiť. A ja, už keď som bol malý chlapec, som sníval o tom, že si raz založím kapelu niekedy, keď som mal 7 rokov. A som veľmi rád, že sa mi to podarilo. Od malička nás sme počúvali vlastne hudbu, rockovú hudbu. A proste tak jeden deň sme sa rozhodli, že si založíme kapelu. Proste zo začiatku to išlo veľmi ťažko, nemali sme nástroje. A keď sme už mali nejaké nástroje, neboli to kvalitné. A tak pomohli sponzori, rodičia. Dnes sa tešia ich úspechom. Som veľmi milo prekvapený. Veľmi sa mi to páčilo. Som rád, že chlapci hrajú. A ja som takedy hrával v takej kapele a všetko sa mi vracia. Tie krásne spomienky, ktoré majú a vidím, že to prežívajú. Mne sa vystúpenie ich veľmi páči. Strašne dobre hrajú. Spievajú aj o láske, spievajú o živote, o ľuďoch. Pekné to je. Vlastná hudba, vlastné texty. Chlapci tvrdia, že tvoriť ťažké nie je. Ide to samo od seba. Keď človek chytí gitaru a proste nemôže si človek povedať, že idem napísať pesničku a idem písať pesničku, tak toto nejde. Aspoň u mňa to takto nejde. Ja si proste sádnem a keď to ide, tak to ide. A ten text napíšem. A hlavne je to veci, ktorých som sám zažil. Mladí hudobníci Jana Matúš Brečkovci, Peter Harničár a Jan Chimčák sa postarali o vynikajúcu zábavu. Nadšení fanúšikovia nešetrili potleskom ani chválami. Výborne, super. Pecka, pecka, najväčšia pecka, aká mohla byť. Aj texty, aj že sú pekní, aj všetko. Ja som strašne spokojný. Ľudia tu boli, bavili sa. S každým, s kým som sa stretol, bol spokojný, takže som spokojný. A keď sa ľudia bavia, bavím sa, ja som spokojný tiež. Všetko na teba zapávam, preto moje sny sú nádherné. Ani vo sviatočný koncert chlapci nezabudli na Miňa Kočana. Výbornú zábavu na chvíľu vystriedala nostalgia a spomienka na dobrého priateľa. Stojí tu sám a na teba čakám. Tú cestu za tebou. Kapela Dena už teraz v apríli pozýva svojich fanúšikov na koncertnú šnúru po východnom Slovensku. V lete sa teší na festivály a ďalšie koncerty. Ešte pred letnou sezónou chystá svoj druhý videoklip. Zo Sniny Iveta Buradová. A Zemplén Televízió két összeállítást mutat be a mai műsor cserében. Az első a szlovák területi nemzetiségi önkormányzat Sátoraljaújhelyi közgyűlésén készült. Itt az országos szlovák önkormányzat vezetője tájékoztatta a Zemplénben működő szlovák nemzetiségi önkormányzatok vezetőit a parlamenti, illetve önkormányzati választások új szabályairól, a nemzetiségi önkormányzatok feladatairól, az áprilisi, illetve az őszi választások előkészítésében. Az eseményen részt vett és felszólalt a Szlovák Közművelődési Központ igazgatója is.
A Sátoraljai Jóvihelyi Szlovák Iskolában tartott fórummal megkezdte a felkészülést a parlamenti és a kommunális választásokra a szlovák területi nemzetiségi önkormányzat. A térségben működő szlovák nemzetiségi önkormányzatok képviselőit az országos szervezet elnöke tájékoztatta a nemzetiségi választásokat érintő legfontosabb változásokról. Ezek közé tartozik, hogy ősszel csak azokon a településeken alakulhatnak nemzetiségi önkormányzatok, ahol a 2011-es népszámláláson legalább 30-an az adott nemzetiséghez tartozónak, jelen esetben szlovák nemzetiségűnek vallották magukat. Szintén újdonság, hogy a parlamenti választásokra listát állíthatnak a nemzetiségek. Az Országos Választási Iroda által a háztartásokba eljuttatott íven külön lehet dönteni arról, hogy valaki az őszi önkormányzati mellett az országgyűlési választásra is kírja a nemzetiségi névjegyzékbe vételét vagy sem. Ennek azért van jelentősége, mert ha valaki nemzetiségiként akar részt venni az országgyűlési választásokon, akkor az egyéni képviselőjelölt mellett nem pártlistára, hanem saját nemzetiségének a listájára szavazhat. A nemzetiségi listával a nemzetiségek kedvezményes mandátumot szerezhetnek az országgyűlésben. Ahol a legutóbbi 2011-es népszámlálás során legalább 30-an nem jelentkeztek, nem vállalták szlovák identitásukat, kulturális kötődésüket, tehát nem írták össze őket szlovák nemzetiségi polgárokként, ott a választásokat a hatályos jogszabályok szerint nem fogják kitűzni, de én azt hiszem, hogy ezen még lehetne és kellene is finomítani, éppen itt a régió példájából, hiszen vágás után 29 volt az összes írt szlovákok száma, tehát egy híján 30, ugyanakkor pedig a település lakosságának is legalább a 40%-át teszik ki. Tehát itt valószínű, hogy nem elegendő csak egy szempontot figyelembe venni, hiszen az új nemzetiségi törvény szerint is, ahol a lakosság 10 vagy 20% nemzetiségi állampolgár származású, ott külön nyelvi jogok illetik őket meg. Tehát ott pedig, ahol több mint 40% mégsem alakíthatnak, választhatnak önkormányzatot, amely eddig működött egyébként a településen, tehát ott egy kicsit sántít a dolog. Reméljük, hogy ez megoldható. Egyébként további újdonság lesz az is, hogy közvetlen választások lesznek, tehát minden nemzetiségi névjegyzékre feliratkozott választópolgár közvetlenül fog választani helyi szlovák nemzetiségi önkormányzatot, megyeit is. Itt Borsodabaú Zemplén megyében ismét ki lesznek írva a megyei szlovák választások is, hiszen 11 településen, attól függetlenül, hogy 2-n, Nagyhután és Vágás után nem volt meg a 30-as létszám, de nemzetiségi, tehát megyei szlovák önkormányzati választások ki lesznek írva, tehát mindenki helyi, megyei és országos önkormányzatra szavazhat közvetlen módon. Ez új dolog. Eddig csak az elektorok, tehát a helyileg megválasztott 4 szlovák képviselő választhatott megyei és országos szlovák önkormányzatot. Ez új dolog. Egyébként ez még a vágáshutaiak és nagyhutaiak számára is új lehetőséget jelent, hiszen ha feliratkoznak a szlovák választói névjegyzékre, és esetleg otthon nem választhatnak szlovák önkormányzatot, reméljük nem így lesz, akkor is megyeit és országos, igen, sőt, még képviselőjelöltek is lehetnek. Tehát ez alapvetően új dolog. A másik nagy újdonság, hogy az országgyűlési választásokon is először Magyarország történetében szlovák nemzetiségi képviselőt választhatunk választások útján. Ennek szintén az a feltétele, hogy szlovák választóként is bejegyeztessük magunkat a választói névjegyzékre az országgyűlési választásokra. Tehát az a bizonyos jelentkezési lap, amelyet a Nemzeti Választási Iroda az év elején minden családhoz megküldött, amit mi most sokszorosítva hoztunk, mert sokszorosítható is, és tájékoztató füzetet is hoztunk hozzá, az a jelentkezési lap tulajdonképpen az őszi választásokra is tartalmazza a jelentkezést, a regisztrációt, és a parlamenti választásokra is. Tehát aki a parlamenti választásokon az országos szlovák önkormányzat listájára kíván szavazni, hiszen minden országos nemzetiségi önkormányzat állít listát, és
úgymond versenyez a pártokkal, kedvezményes mandátumunk van ugyan, vagy kvótánk, hiszen nekünk a negyede elég egy mandátum megszerzéséhez, mint a pártoknak. Tehát aki ránk kíván szavazni, az behúzza ugye a parlamenti választásokon való részvételt, neki továbbra is lehetősége van a választókerületi jelöltre szavazni, ahogy ez eddig is volt, és aztán viszont választania kell, hogy országos pártlistára vagy nemzetiségi listára szavaz, illetve ha behúzza és jelentkezik, akkor már csak az országos önkormányzat szlovák listájára szavazhat, tehát tulajdonképpen a mi választásunk itt van, helyt kell állni. És azzal, hogy parlamenti képviselőt vagy szószólót választhatnak a nemzetiségek, milyen új lehetőségek nyílhatnak meg azok előtt, akik szlováknak vallották magukat? Önmagában történelmi a lehetőség, hiszen ilyen korábban nem volt, másrészt pedig valóban egy hatékonyabb érdekképviseleti lehetőséget jelent az, ha szlovák nemzetiségi képviselőnk lesz a parlamentben. Egyébként most is vannak a parlamentben szlovák származású és ezt megvalló képviselők, polgármesterek is, Békés Csaba Szarvas polgármestere például, de természetesen hát ők pártjelöltekként kerültek be az országgyűlésbe, amellett, hogy valóban a segítségünkre is vannak, más az, amikor ez a saját képviselőnk, vagy szószólónk lesz, és mint mondtam, a Parlament Nemzetiségi Bizottságában szavazati joggal vesznek részt, a bizottság elé minden törvénytervezet, amely bennünket érint, oda kerül, tehát a véleményüket elmondhatják róla. Nyilván egy bizottsági véleményezés nagyon fontos a törvényalkotás szempontjából, majdhogy nem nemzetiségeket érintő törvények esetében nyilvánvalóan egy döntő jelentőségű lehet az országgyűlés számára is. Tehát én azt hiszem, hogy az idei választások eredményétől függetlenül, és itt az eredményen inkább azt értem, hogy mennyi választópolgár tudunk mozgósítani és megszerezni a választói névjegyzékre. Mindenképpen új lehetőségek nyílnak, többek között annak érdekében is, hogy ezen a törvényen is javítsunk, mert szerintünk rászorul. Nagyon sok információ került most konkrétan hozzánk. Zemplén szlovák nemzetiségi önkormányzatainak képviselői voltak jelen, azért, hogy a történelminek is mondható parlamenti választásokon, ahol a nemzetiségi lista is meg fog jelenni az 5 tagjával, kellőképpen tudjunk mi is megjelenni és hozzátenni az ügyhöz a kezünket. Tehát az országos szlovák önkormányzat elnöke nem csak elnöki minőségében, hanem a lista vezető szereplésében is jelen volt, és adott tájékoztatást a képviselőknek, hogy aztán a falvakba tovább menve ők a regisztrációról a leendő választópolgároknak kellő mértékű tájékoztatást adjanak, hiszen vannak ellentmondások, vannak eldöntendő dolgok ebben az új választási rendszerben. Ugyanakkor az őszi választásokra is kitekintettünk, és megtudhattuk, hogy mi lesz a közös az elmúlt ciklusi dolgokban, és mi lesz az, amiben van változás is, pozitív is, tehát hallottunk pozitív dolgokról is. Az elmondottak alapján hogyan véled a választópolgároknak, akik szlovák nemzetiségűnek vallják magukat? Könnyebb lesz a dolguk, nehezebb lesz a dolguk a szavazáskor? Én bízom benne, hogy jó döntést hoznak a szlovák regisztrációban a leendő választópolgárok, hiszen volt mögöttünk egy népszámlálás, annak már ismerjük eredményeit, sok dolog függ össze a népszámlálási eredményekkel, ugyanakkor a regisztrációs számokkal kapcsolatban is lesznek majd következmények, nem csak abban, hogy szószólónként kerül-e a lista éléről be a mi jelöltünk, vagy éppen akár teljes jogú képviselőnek, hát ezt latolgatva én úgy gondolom, ha döntést meghozza az illetékes személy, leendő választópolgár, akkor onnantól könnyebb lesz a helyzetünk, de bizony, mivel új dologgal állunk szemben, úgy gondolom, hogy mérlegelni kell. Ti mennyire fogjátok kihasználni a különböző fórumokat, hogy tájékoztassátok a választópolgárokat, az embereket a nemzetiségi választásokkal kapcsolatos tudnivalókról?
Helyi képviselőként itt Sátoraljaújhelyen, a tantestületemben és a szülőkérében nyilván megtesszük az információ átadását, tájékoztatjuk az érdeklődőket. Területi önkormányzati szintől pedig már megtörtént az első ülésünk ebben a naptári évben, és ott a megyét képviselőket a Bükki területről és az Empléni területről már megkaptuk, átadtuk a tájékoztatást. Én úgy gondolom, hogy továbbiakban kell érdeklődni a hivatalos honlapokon is, a területileg, illetve helyileg illetékes jegyzőnél, illetve a választási irodában kell érdeklődni. Én úgy gondolom, hogy aki akar, meg fogja kapni a kellő információkat. A fórumon jelen volt a Szlovák Közművelődési Központ két hónapja kinevezett vezetője, Zemenné Palencsák Erika is. A vezető most elsősorban azzal a céllal érkezett Sátoraljaújhelybe, hogy megismerje a Zemplénben működő szlovák nemzetiségi önkormányzatokat. A Szlovák Közművelődési Központ 10 régióval működik Magyarországon. Észak-Magyarországon 3 régiónk működik, a Dunántúlon 2, Pest megyében, délpesti régióban 1, és az Alföldön pedig szintén 3 régió van. A különböző régiók költségvetéséből minden régió a saját speciális régiójára építi ezt az összeget. Olyan rendezvényeket, olyan kiállításokat, olyan szakköröket vezetnek be, tehát azt támogatják, amelyekre igény van. Itt az Empléni régióban én azt hiszem, hogy nagyon jó az együttműködés a különböző településeknek, a 11 településnek, akik összetartanak. Az Empléni régióban nagyon támogatott, igazából is erre van igény, a táncoktatásra, a népzenei oktatásra, a citera oktatásra, valamint a nyelvoktatásra, erre fordítja a régió a pénzét. Tavaly nagyon nagy elismerésben volt része ennek a régiónak, hiszen a Magyarországi Szlovákok Napját Pálházán rendeztük meg. Ebben az évben sem kerül háttérbe a régió, hiszen idén gyermekkézműves tábor kerül majd megrendezésre a nyár folyamán. Azt hiszem, hogy itt az iskola épületén belül lesz ez megoldva, valamint több pályázat is sikeres elbírálást nyert. Ezáltal készülőben van zempléni szlovák népdalokból egy gyűjtemény, valamint Rudabányácskáról is készül egy nagyobb lélegzetű munka. Több mint 15 évvel ezelőtt média vonalon futottam, ha így szabad fogalmazzak. A Magyar Rádió Szlovák szerkesztőségében dolgoztam, valamint a Magyar Televízió Domovina című műsorában is dolgoztam. Van rálátásom a különböző régiókra, természetesen vannak olyan régiók, amelyekben nem igazán jutottam el. Ez többek között az Empléni régió is, ezért vagyok most itt. Tehát a régiók közül az elsők között látogatom meg az Empléni régiót is, és van még egy-két olyan régió, amelyet nem ismerek annyira, de természetesen nekem ez a legfontosabb, hogy megismerjem az adott régiók specialitásait, helyi adottságait, és ahhoz mérten tudjunk aztán együtt dolgozni a régióvezetőkkel. A Szlovák Közművelődési Központ ugyan a kulturális programok lebonyolításában nyújt segítséget a településeken működő szlovák önkormányzatoknak, de az intézet vezetője azt mondta, hogy a hagyományok megőrzésében és ápolásában fontos lenne, hogy a jelöltek bejussanak a parlamentbe, illetve az őszi választásokon minél több településen alakuljon meg szlovák nemzetiségi önkormányzat. Mindenképpen fontos az, hogy a választások alkalmával, a nemzetiségi választásokkor egy jó eredménye tudjunk felmutatni, hiszen ha majd az őszi helyi nemzetiségi önkormányzati választásokon nem sikerül kellő létszámú önkormányzatot létrehoznunk, ezáltal a helyi önkormányzatok sem fogják tudni támogatni a saját kulturális csoportjukat, iskolájukat, egyesületüket, és ez nagyon visszavetíthető majd arra a közösségre. Tehát biztosan nem is inkább negatívan szeretném mondani, hanem pozitívan. Tehát, hogyha minél több településen alakul meg szlovák nemzetiségi önkormányzat, egyértelmű, hogy az az önkormányzat tudja, akarja és fogja is támogatni a saját közössége csoportjait, hagyományőrzését, táncegyütteseit, oktatását és a fiatalságot.
A 2014. április 6-ai országgyűlési választás végeredményeként a szlovák nemzetiségi listára leadott szavazatok alapján Fuzik János az országos szlovák önkormányzat elnöke szószólóként tanácskozási joggal bekerült a magyar parlamentbe. Itt a rövidesen megalakuló nemzetiségi bizottságban vehet részt a munkában, ahol majd szavazati joggal képviselheti a magyarországi szlovákokat. Nagy érdeklődés mellett zajlott a sátoraljaújhelyi szlovák tannyelvű általános iskola jótékonysági bálya az intézmény alapítványa szervezésében. Az évek óta szerveződő esemény fontos bevételi forrás az iskolában tanuló gyerekek szabadidős rendezvényeinek támogatásában. Baráti társaságok vettek részt a szlovák iskola alapítványi báján. A jelenlévők megtöltötték az oktatási intézmény ebédlőjét, hiszen több mint 200-an voltak jelen a jótékonysági rendezvényen. Az alapítvány a bál bevételét ebben az évben is a gyerekek tanulmányainak támogatására fordítja. Úgy gondolom, hogy a gyerekeknek a táborosztatására és a szakköreire a szülőknek is hozzá kell járulni. Nagyon fontos dolognak tartom, hogy mind sportkörileg, mind énekkarilag, bármilyen szakkörbe a gyerekek részt vesznek, és ebbe a szülőknek is részt kell venni, és ez a bál lehetőséget ad arra, hogy a szülői közösség is megismerje egymást. És ez egy nagyon jó kikapcsolódási lehetőség, hogy nyugodt körülmények között megismerjük egymást. Az alapítvány minden évben több gyermek nyelvvizsgájához járul hozzá, de a bevételek lehetőséget teremtenek a sportfoglalkozásokhoz szükséges eszközök vásárlására, de a táborok és a diákcsere programok lebonyolításához is hozzájárul a civil szervezet. A gyermekek tudják, hogy bálunk lesz, hiszen az asztal szerelésben, az ebédlő átalakításban ők is kiveszik a részüket. Tudják, hogy a szülők megjelennek ezek a bálon, tudják, hogy a családban erről a bálról beszélnek, tehát nyilván valahol érzik, hogy róluk szól ez a dolog, és úgy gondolom, hogy amikor egy-egy alkalommal elhangzik, hogy a alapítványunk támogatta a sikeres nyelvvizsgás tanulókat, tanévzáróval, például a tanévzárók alkalmával, akkor én úgy gondolom, hogy egy kicsit tisztelettel néznek erre a civil szervezetünkre, és későbbiekben abban bízunk, hogy ők, mint önkéntesek, vagy civil szervezet alapítói, vagy aktív tagjaivá válnak, tehát valahol ez egy nevelési folyamat is. A város polgármestere a bálon elismerően szólt a szlovák iskola pedagógusainak oktató-nevelő munkájáról, de beszélt az oktatás intézmény alapítványának tevékenységének jelentőségéről is. Van, amit önmagában egy intézmény nem tud megvenni. Nem biztos, hogy hozzá tud járulni a kirándulásokhoz, a sítáborokhoz, nem biztos, hogy mezeket tud venni, kosárlabdákat tud venni, felszerelést bővíteni abból a pénzből, ami rendelkezésre áll. Ezt tudják kiegészíteni
ezekből az alapítványi forrásokból, aminek kimondott célja, hogy ez jó rész a gyerekekre fordítsák. Ez egy nagyon nemes és nagyon komoly feladat, és örülök annak, hogy 220 vendég van, hiszen ezáltal is nő az a forrás, az az összeg, ami az idejáró gyerekekre fordítható. A több mint 200 vendég kitűnően érezte magát a hajnalig tartó mulatságon, de ami ennél még talán fontosabb, részvételükkel az iskola tanulóit támogatták. Kedves nézőink, remélem sok hasznos információt kaptak a határmenti régióból magyar-szlovák-ukrán együttműködésben. Önök a Közösen Televíziók Határok Nélkül műsorcsere 16. adását látták. Közös műsorra legközelebb egy hét múlva jelentkezünk a szokott időben. Az eddigi műsorokat a www.közösentelevíziók.eu internetes honlapon láthatják, ahol szívesen látjuk véleményüket. Köszönöm a figyelmet, viszontlátásra!